Hát igen, már akkor mondtad, hogy jó, meggondoltam. Végül is azt gondolom, a választás nem volt rossz, közbeszólt az élet, mánia-depressziós lett a férjem. Nem tudtam körülbelül 10 évig mi a gond vele, csak nem olyan volt, mint akihez hozzámentem. És akkor 2001-ben mondták, hogy kössem meg a nadrágot. Mi az a mániás depresszió? Hát az egy iszonyatos benyomány. De mit csinál? Tehát egyszerű maga alatt van, sötét szoba, levén, ne enged senki. De az csak sima depresszió nekem. Az a depressziós része. Akkor jön egy kis normális nyugis élet, és akkor utána jön a mánia, amikor mindent jobban tud, mint te, és akkor a baromságokat tud csinálni, hogy ihaj. Most ennek vannak gyógyszerei, de vannak olyan terápiás dolgok, amiket én nem csinálok. Tehát én elvittem Pécsre orvoshoz, akit én hallottam, pszichiátert, mindenkire elvittem, nem vállalta a kórházi kezelést, nem jöttem Pestre. Akkor volt egy ilyen tényői tragédia, itt Magyarországon nem tudom, hát biztos emlékeztek rá, egy pszichiátriai kezelt beteg kiirtott a családját, megregeliztette, aztán kiirtotta. Na most rá egy évre volt az, hogy az én figyelm bekerült a pszichiátriára, intézkedés, orvos, egyebek, minden, rendőr, perinték, zárt osztály, másnap évek, akkor a munkáim ablakán kinéztem, zavar tekintve.